Szeretettel köszöntjük az első előadónkat, aki Helena Torkosová, ferences nővér, evangelizátor és tanár. Sok-sok éve hirdeti az evangéliumot különféle módokon és módszerekkel, személyesen is, illetve csapatban. Fiatalok, családok és idősek körében egyaránt. Ezen kívül Eperjesen, ahol él, társalapítója volt a Szent András Evangelizációs Iskolának. Milyen mosoly volt rajtad, amikor ezt mondtad. Egyébként misszionáriusként 3 évet töltött Kazahsztánban, Karaganda városában. Ott hirdette Jézus Krisztust és az örömhírt, és hogy egy kicsit személyes dolgokat is tudjunk róla, nagyon szereti a természetet. Szívesen utazik, és rajong a történelemért. Különösen is vonzódik a szentekhez, nagyon jó kapcsolatban van némelyikükkel. Az Istenbe vetett reményről fog nekünk ma beszélni és tanítani minket, hiszen a reménységünk az Úrban van, ebben szeretne megerősíteni mindannyiunkat, és új távlatokat is nyitni. Helena nővért Kobovics Veronika tolmácsolja majd. Fogadjátok őket szeretettel. Őket. Jó napot kívánok! Dicsértessék a Jézus Krisztus. Je mi ľúto, viac neviem vo vašom jazyku. Nagyon sajnálom, de többet nem tudok a ti nyelveteken. Stojím tu preto nie, že ja som vo všetkom dobrá, Nem azért állok itt, mert én mindenben jó vagyok, ale náš Boh je dobrý. hanem a mi Urunk jó. A celé to, čo tu bude, chcem, aby bolo svedectvo o ňom. És minden, ami itt történik, szeretném, hogyha róla szóló tanúság lenne. Ďakujem za Veroniku, že pretlmočí tieto slova z nášho jazyka do vášho. Köszönöm, mármint hogy nekem, hogy lefordítom ezt nektek. Poprosím ešte technikov, aby potom dali slajdy, ktoré nám pomôžu. Technikusokat kérjük szépen a prezentációt. Začnem jednou anekdotou. Egy anekdotával kezdeném. Jedno mladé dievča Egy fiatal lány sedelo v svojej izbe pri okne a szobájában ült az ablakánál, a sledovalo nádherný západ slnka. és a szép naplementét nézte. Bola v takom úžase, Olyan elragadtatásban volt, že utekla k mame do inej izby hogy ment az anyukájához egy másik szobába, a volala na ňu. és ezt mondta neki, Poď sa pozrieť. gyere nézd meg. Sadla si k oknu, mama vedľa nej Leült az ablakhoz, az anyuka mellé, a pozerali és nézték. chvíľku. Egy pillanatig. Dievča žaslo A lány örült, a mama povedala, és az anyuka azt mondta, ako krásne si umyla okná, sú Milyen- čisté. milyen szépen megmostad az ablakokat, milyen tiszták. Rozdielný pohľad. Különböző látásmód. Aj my môžeme dvaja ľudia pozerať na jednu vec a každý ju vidíme ináč. Mi is 2 ember különböző módon nézhetünk a dolgokra, és másképp fogjuk látni. Dnes ráno po týchto nádherných chválach si odpovedzme všetci tu v tejto sale na otázku. Ezután a mai szép reggeli dicsőítés után mi is válaszoljunk ezekre a kérdésekre. Ako sa ja dívam na svet, Hogyan nézek én a világra, na ľudí, az emberekre, na seba, saját magamra, na moje mesto, a városomra, moju farnosť, az egyházközségemre, Spoločenstvo. a közösségemre, krajinu az én vidékemre, či Európu. vagy Európára. Keď čítam evanjelium, Amikor az evangéliumot Most megy elej. olvasom, pozerám sa čoraz viac na Ježiša. minél gyakrabban Jézusra nézek. A Boh nás stvoril ako majstrovské veľdielo. És az Isten remek művekként teremtett meg minket. Dokonale. Tökéletesnek. Vidím sa aj ja takto, Én is így nézek magamra, keď sa napríklad pozerám do zrkadla. amikor tükörben nézek. Čo tam vidím? Mit látok? Nedostatky alebo prednosti? A tökéletlenségeket, vagy az előnyeimet? To je moja identita. Ez az én Takú identitásom. mám hodnotu, Ilyen az én értékem. ako ma vidí on. Hogyan lát engem ő? Ale ja si možno, že hovorím každé ráno, De én talán minden reggel azt mondom, tu sa už nič nedá robiť. itt már semmit nem lehet tenni. Tak to už musí byť. Így kell ennek lennie. Ale predsa, De mégis
Boh nás miloval už vtedy, Isten minket már akkor szeretett, keď sme boli vo tme, amikor még sötétségben voltunk, keď sme boli hriešní. amikor még bűnösök voltunk. Čítame to v Jánovom evaníliu, v János- 3. kapitole 16. verši. János evangéliumának 3. fejezetének 16. versében Môžeme olvassuk to teraz ezt. všetci spolu prečítať a ohlásiť tak svojmu srdcu, svojej mysli túto pravdu. Olvassuk el ezt most mindnyájan közösen, és így mondjuk el saját magunknak, hogy ez valóban így van. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta oda, hogy aki hisz benne, el ne vesszen, hanem örökké éljen. Toto je pravda o tebe i o mne, o večnom živote. Ez az igazság rólad és rólam is, az örök életünkről. A chcem ti povedať, že bez ohľadu na to, ako sa dnes cítiš, És azt akarom mondani, hogy annak ellenére, ahogy ma érzed magad, s čím si tu prišiel, amivel ma ide jöttél, čo sa stalo včera, ami tegnap történt, chcem ti povedať, že Boh ťa dnes veľmi miluje. azt akarom neked mondani, hogy Isten nagyon szeret téged. Toto je veľmi dôležité, táto skúsenosť jeho lásky. Ez nagyon fontos, Isten szeretetének ez a megtapasztalása. Keď som bola gymnazistka, bolo to ešte za čas socializmu, Amikor még a szocializmus idején gimnazista lány voltam, mala som pochybnosť vo viere, či Boh jestvuje. kételkedtem a hitben, hogy Isten egyáltalán létezik-e. A Boh bol taký dobrý v iniciatíve, v láske ku mne, És az Isten olyan kezdeményező szeretettel közeledett felém, že sa ma dotkol počas protináboženského školenia. hogy egy Isten ellenes képzésen érintett meg engem. Potom som šla na generálnu sviatosť zmierenia na jedno putné miesto do Levoče. Aztán Lőcsén voltam, egy életgyónást végeztem, A myslela som si, že po spovedi sa ešte spýtam kňaza na niektoré otázky ohľadom existencie Boha. és arra gondoltam, hogy a szentgyónás után még megkérdezem a lelki atyát az Isten létezéséről. Ale zrazu sa stalo niečo, čo som si nevedela ani predstaviť. És egyszer csak olyan valami történt, amit el sem tudtam képzelni. V mojom srdci sa rozlialo obrovské teplo, Az én szívem teljesen megtöltődött melegséggel. Božia prítomnosť ma zaliala, prenikla Isten jelenléte teljesen áthatott engem, a ja som prežila to, o čom píše svätý Ján. és én megéltem azt, amit Szent János ír. Božia láska nepozná strach. Isten szeretete nem ismeri a félelmet. Božia láska vyháňa strach, Isten szeretete előzi a félelmet. lebo strach má pocit trestu. Mert aki fél, az úgy gondolja, hogy büntetést kap érte. A skakajúcom z tejto púte išla domov s És radosťou. ezután, Všetkým som chcela ezután hovoriť. örömmel tértem haza. V škole, keď som sa po prázdninách vrátila, o tom, čo som prežila. És mindenkinek el akartam mondani a nyári szünet után, amikor visszatértem az iskolába. Táto skúsenosť zmenila celý môj svet. Ez az élmény teljesen megváltoztatta a világomat. Túžba po Bohu bola stále väčšia Isten után egyre jobban vágyakoztam, a ja som túžila zasvetiť sa úplne Bohu. és az volt a vágyam, hogy teljesen Istennek szenteljem magam. Aj keď som si to nevedela predstaviť, Nem tudtam ezt elképzelni, hogy hogy fog megtörténni. počas komunizmu u nás bol zákaz príjmať do reholí. A kommunizmus alatt nálunk Szlovákiában tilos volt szerzeteseket felvenni. Tento zákaz nedala cirkev, ale štát. Ezt a tiltást az állam adta, nem az egyház. Ale Boh si našiel spôsob De az Isten megtalálta a módját, a rehole začali fungovať ilegálne. és a szerzetes közösségek elkezdtek legálisan is működni. A tak aj pre mňa otvoril dvere, És így számomra is megnyitotta az ajtót, a komu patriť a komu slúžiť. hogy kihez tartozzam és kinek szolgáljak. Ale z tohto stretnutia Erről a találkozóról som získala silu olyan erőt kaptam, pre celé desiatky rokov. amelyek több évtizedre szólt. Boh si ma začal používať, že som začala robiť nové veci, ktoré predo mnou nikto nerobil. Az Isten új dolgokra hívott, olyan dolgokat kezdtem el csinálni, amit eddig még sosem. Nemala som vzor, Nem volt minta, hogy hogyan kell ezt, ale mala som víziu.
De volt egy vízióm, a silu ísť dopredu. és erőm, hogy menjek előre. Keď tak pozerám na niekoho, Amikor valakire silne si ránézek, uvedomujem, tudatosítom, že samotný pohľad je hlboký jazyk. hogy a tekintet az nagyon mély nyelv. Oveľa viac, ako si myslíme. Sokkal mélyebb ez a nyelv, mint gondolnánk. Aj dnes ráno, keď si sa zobudil, Ma reggel is, amikor felkeltél, Boh sa na teba pozrel. az Isten rád nézett. Urobme si teraz takú malú reflexiu Nézzünk egy kicsit magunkba, a pozrieme sa teraz na niekoľko slajdov. és megnézzünk pár képet. Niektoré sú také starší ľudia plní pohody, iní sú deti alebo nahnevaní ľudia, ale všímajme si ich, čo sa nás, nášho srdca dotkne. Vannak közöttük idősebbek, vannak közöttük gyerekek, vagy felnőttek, akár mérgesek is. Nézzük meg, hogy mit idéz elő bennünk. Aký je Boží pohľad? Milyen az Isten tekintete? V starom aj novom zákone Boh vidí. Az új és az Ószövetségben is az Isten lát. On videl bedákanie Izraela Látta Izrael, a do Egypta poslal Mojžiša, és elküldte Egyiptomba Mózest, aby vyviedol Izrael do zasľúbenej zeme. hogy vezesse ki az izraeli népet, a zsidó népet Egyiptomból. Dnes si chcem povedať, že on vidí aj tvoju situáciu. Ma azt szeretném neked mondani, hogy ő a te helyzetedet is látja. Kde sa dnes nachádzaš? Hol tartasz ma? Ver, že on bdie nad tým. Hidd el, hogy az Isten őrködik fölötted. Lebo Boží pohľad to je láska. Mert az Isten tekintete szeretet. A keď si myslíme, že si ju najmenej zaslúžime, És amikor azt gondoljuk, hogy a legkevésbé érdemeljük meg, tedy ju najviac potrebujeme. akkor van rá a legnagyobb szükségünk. Pohľad Ježiša to je pohľad Boha Otca. Jézus tekintete az az Atya Isten tekintete. On je tu. Ő itt van. Jeho pohľad nám pomáha uveriť. Az ő tekintete segít nekünk hinni. Sme ponorení v jeho pohľade. El vagyunk merülve az ő tekintetében. A Ježiš sa nebojí ísť na stretnutie s kýmkoľvek. És Jézus nem fél attól, hogy bárkivel is találkozzon. Má odvahu ísť tam, kde je utrpenie. Van bátorsága oda menni, ahol szenvedés van. Pápež František nás často povzbudzoval. Ferenc pápa nagyon gyakran lelkesített minket. Nebojte sa ísť na periférie, Ne féljetek attól, hogy a perifériákra menjetek, k beznádejným prípadom. azokhoz az esetekhez, ahol már nincs remény. Neexistuje také zlo, kde by Ježiš nezvíťazil. Nincs olyan hely, ahol Jézus nem győzne. Nincs olyan rossz. Pred pár dňami som dostala SMS-ku, Pár nappal ezelőtt kaptam egy SMS üzenetet, kde mi jeden náš známy napísal: ahol az egyik ismerősöm azt írta: prosím o modlitbu za moju mladšiu sestru Kláru. kérlek szépen imádkozz az én hugomért, Kláráért. Tejto noci si vzala život. A mai este öngyilkosságot követett el. Zamrazilo ma. Lefagytam teljesen. Začala som prosiť Boha o milosrdenstvo za toto dievča, Kértem Isten irgalmát ennek a lánynak, potom za rodičov, aztán a szülőknek, lebo je to veľká strata, mert ez nagy veszteség, veľká bolesť. nagy fájdalom. A potom som napísala: És aztán ezt válaszoltam som neki. s vami v tejto skúške. Veletek vagyok ebben a megpróbáltatásban. Ježiš premohol smrť. Jézus legyőzte a halált. A on nie je ľahostajný voči žiadnej bolesti. Ő nem közömbös semmiféle fájdalommal szemben. Môžeme ďalej. V Lukášovom evaníliu v 7. kapitole vo veršoch 11 a 17 čítame. Szent Lukács evangéliumában ezt olvassuk. Môžeme to prečítať teraz spolu vo vašom jazyku. Elolvashatjuk ezt közösen a magyar nyelven. Môžete vysvietiť?
Következő slide. Történt, hogy Naim városába ment. Vele tartottak tanítványai, és mások is, igen sokan. Amikor a város kapujához közeledett, egy halottat hoztak ki, egy özvegyasszony egyetlen fiát. Elég nagy tömeg kísérte a városból. Amikor az Úr meglátta, megesett rajta a szíve, és megszólította, ne sírj. Tovább. Aztán odalépett a koporsóhoz, és amint megálltak, akik vitték, megérintette, és így szólt, ifjú, mondom neked, kelj föl. A halott felült, és elkezdett beszélni. Ekkor átadta anyjának. Mindnyájukat elfogta a félelem, és magasztalták Istent ezekkel a szavakkal. Nagy prófétánk támadt, és meglátogatta a népét az Isten. És a hír elterjedt egész Júdeában, és a környéken is mindenfelé. Ježiš nie je ľahostajný. Jézus nem közömbös. Vidí učeníkov ísť do mesta, Látja a tanítványokat menni a városba, kde vynášajú mŕtvého. ahol egy halottat visznek. Ježiš, ktorý je život, Jézus, aki az élet, ide na stretnutie so smrťou. elmegy egy találkozásra a halállal. Kde? Pri bránach mesta. Hol? A város kapujában. Lebo iba Ježiš je bránou. Mert csak Jézus a kapu. Cez neho ideme do večného života. Csak rajta keresztül megyünk az örök On je életre. brána k Otcovi. Ő a kapu az atyához. On tu pri tomto stretnutí povedal iba dve vety. Ennél a találkozásnál ő csak 2 mondatot mondott. Žene povedal, neplač. Az asszonynak azt mondta, ne sírj. Ako neplakať? Hogyan ne sírni ilyen helyzetben? Veď vychovala jediného syna. Hisz felnevelte az egyetlen gyermekét. Sama bola vdova. Egyedül, mert hisz özvegy volt. Všetky nádeje skladala do neho. Minden reményét ebbe a fiúba vetette. Keď budem stará, on sa o mňa postará. Ha majd megöregszem, ő lesz az, aki gondoskodik rólam. A zrazu sa všetko skončilo. És egyszerre csak mindennek vége. A mladencovi hovorí, És a fiatal srácnak ezt mondja. a hovorím ti, staň. Mondom neked, kelj föl. My nie sme Bohmi. Mi nem vagyunk Nemusíme Istenek, kriesiť mŕtvych, nem kell halottakat feltámasztanunk, ale môžeme sprevádzať. de kísérhetünk valakit az útján. Spolucítiť cez naše stretnutia so smrťou. Együtt érezhetünk S valakit utrpením, a fájdalommal, ak poznáme Ježiša. ha ismerjük Jézust. Lebo on je kompas. Mert ő az iránytű. On nám pomôže, keď sme stratení Ő segít nekünk, ha a el vagyunk nemáme kam veszve, ísť. és nincs hova mennünk. Toto je tajomstvo paschy, Ez a húsvét titka, z mŕtvych stania. a feltámadás titka. Skúsa na chvíľočku teraz zamyslieť Gondolj egy pillanatra arra, a odpoveď si vo svojom srdci. és válaszolj a szívedben, Čo je vo mne mŕtve dnes? mi a halott bennem ma? Kde potrebujem nový život? Hol van szükségem új életre? Povedz to teraz Ježišovi. Mondd ezt most el Jézusnak. Neboj sa. Ne félj. Nepozeraj na to, aký veľký je tvoj problém, Ne nézz arra, hogy milyen nagy a te či problémád, nepriateľ, vagy az ale ellenséged, pozeraj na veľkosť Boha. hanem nézz Isten nagyságára. On je naša nádej vo všetkých našich skúškach. Ő a mi reménységünk minden megpróbáltatásban. V knihe Habakúka, proroka, čítame, Habakuk próféta könyvében ezt olvassuk. aj keby nekvitol fig, budem chváliť Pána. Még ha a füge nem nyílna is, akkor is dicsőíteni fogom az Istent. Keby sme to preložili do dnešného jazyka, Ha ezt lefordítanánk mai nyelvezetre, môžeme povedať, azt mondhatnánk, aj keď ma opustí manželka, ha el is hagy a feleségem, aj keď mám manžela alkoholika, ha a férjem alkoholista is, aj keď moje deti drogujú, hogyha a gyerekeim drogoznak is, ak som prišiel o dom, byt alebo auto, ha elveszítettem a házamat, lakásomat vagy az autómat, dobrú prácu, a jó állásomat, postretla ma nevyliečiteľná choroba, meggyógyíthatatlan betegséggel küzdök, aj tak budem chváliť Pána. akkor is dicsőíteni fogom az Istent.
Aj v našich skúškach v Ježišovi máme nádej. A mai megpróbáltatásainkban is reménységünk az Úrban van, Lebo on má posledné slovo. mert neki van az utolsó szava, övé az utolsó szó. Prežívame jubilejný rok. Jubileumi évet élünk. A pozeráme na jubilejné roky starého aj nového zákona, Ha megfigyeljük az ószövetségi és újszövetségi jubileumi éveket, môžeme povedať, že sa naplnili na Ježišovi Kristovi. azt mondhatjuk, hogy Jézus Krisztusban teljesedtek be. Keď Ježiš zomrel na kríži, Amikor Jézus meghalt a kereszten, chrámová opodná sa roztrhla na dvoje. a templom függönye ketté szakadt. Nebo sa otvorilo Megnyílt a menny pre každého človeka. minden ember számára, A tú atmosféru, tú realitu neba és azt a mennyországnak ezt az atmoszféráját nemusíme zažívať až po smrti vo večnosti. nem muszáj, hogy csak az örökké valóságban éljük meg, Ale vďaka tomu, že je nebo otvorené hanem annak köszönhetően, hogy megnyílt a menny, a Duch Svätý sa vylial na zem, és a Szentlélek kiáradt erre a földre, môžeme niečo z tejto reality, z tejto skutočnosti ebből a valóságból már valamit zažívať už tu na zemi. megtapasztalhatunk már itt a földön. Ale nie zajtra, ale už dnes. Nem feltétlenül holnap, hanem már ma. Ak pozveme Ježiša do nášho srdca, Ha behívjuk Jézus Krisztust a szívünkbe, on príde, ő eljön, zoberie naše pozvanie vážne a mi meghívásunkat komolyan fogja venni, a príde so svojou prítomnosťou, és jön az ő so jelenlétével, svojou láskou az ő szeretetével, a začne v nás konať, és elkezd bennünk működni, takže sa začne meniť naše srdce. úgy, hogy elkezdi megváltoztatni a szívünket, A potom aj svet okolo nás. és aztán pedig a világot is körülöttünk. Ak ste to ešte nikdy neurobili, Hogyha még ezt eddig nem tettétek meg, že ste nepozvali Ježiša do svojho života, ha még nem hívtátok meg Jézust az életetekbe, môžeme to urobiť teraz, megtehetjük dnes. ezt most, ma. Tí, ktorí ste to už urobili v minulosti, Ti, akik ezt már megtettétek a múltban, môžete obnoviť odovzdanie života Ježišovi. megújíthatjátok az önátadásotokat Jézus Krisztusnak. Môžete si zavrieť oči, Behunyhatjátok a položiť ruku szemeteket, na srdce, a kezeteket a szívetekre aby vás tehetitek, okolie nevyrušovalo hogy a körülmények ne zavarjanak benneteket, a opakovať slova modlitby po mne. és ismételjétek az imádság szavait utánam. Nebeský Otče, Mennyei Atyám, ďakujem Ti, že ma miluješ. köszönöm, hogy szeretsz engem. Je mi ľúto, Nagyon sajnálom, je mi ľúto, že som ťa hriechmi urazil. hogy a bűneimmel megbántottalak téged. Odpust mi pre krv Kristovu. Krisztus véréért bocsáss meg nekem. Potrebujem ťa. Szükségem van rád. Príď teraz do môjho srdca Gyere most az én szívembe, a naplň ma svojou láskou. és tölts be engem a te szereteteddel. Príď do tej slabosti, s ktorou si neviem poradiť. Gyere abba a gyengeségbe, amivel nem tudok megküzdeni. Príď do mojich závislostí. Jöjj az én függőségeimbe. Príď do mojej beznádeje. Jöjj az én reménytelenségembe. Príď do mojich vzťahov. Jöjj az én kapcsolataimba, Do mojej rodiny. az én családomba, Do mojej práce. az én munkahelyemre, Do oblasti mojich financií. az én anyagi helyzetembe, Do mojho zdravia. az én egészségembe. Naplň ma svojim svätým duchom. Tölts be engem a te szent lelkeddel, A urob zo mňa takého človeka, és tégy belőlem olyan embert, ako chceš Ty. amilyennek te akarsz látni. Amen.
Amen. Ďakujem vám všetkým a blahoželám. Köszönöm mindnyájatoknak, és gratulálok. Je to najlepšie rozhodnutie, aké ste dnes urobili. Ez a legjobb döntés, amit ma meghoztatok. A ja vám len chcem povedať, že to je zázračná modlitba. És azt szeretném mondani, hogy ez egy csodás imádság. Ak sa dnes nič nezmení, Ha ma nem változik meg semmi, netráp sa, ne aggódj érte, lebo v ďalších dňoch to môže začať. mert a következő napokban is elkezdődhet. A Boh ťa môže prekvapiť tak, És az Isten meglephet téged úgy, ako prekvapuje mňa. ahogy engem szokott meglepni. Lebo náš Boh je Boh prekvapení. Mert a mi Istenünk a meglepetések Istene. Pred 11 rokmi ma poprosili moji predstavení, či by som mohla ísť pomôcť na misie do Kazachstanu. 11 évvel ezelőtt az előjáróim megkértek, hogy el tudnék menni Kazaksztánba misszióba. Kresťanov v Kazachstane je veľmi málo, je to moslimská krajina. Kazaksztánban nagyon kevés a keresztény, mert az egy muzulmán állam. Aj naša farnosť, v ktorej som pôsobila, je malá, ale živá. A mi egyházközségünk is bár kicsi, de élő. A tak na kurz Alfa, ktorý som tam začala robiť, prišli noví ľudia do cirkvi. És az alfa kurzusra, amit elkezdtem csinálni, nagyon sok keresztény eljött. Újak, fiatalok. Potom som robila kurz Nový život. Taktiež priviedli títo novoobratení ďalších. Aztán új életkurzust csináltunk, és arra is nagyon sok új fiatal jött. A v Kazachstane žije 130 národov a národností. 130. Kazaksztánban 130 nemzetség él, A aj toľko náboženstiev. és ugyanannyi a vallás is. Ale dominantné náboženstvo je tam islám a najväčšia, najpočetnejšia národnosť Kažaši. De az iszlám a fő vallás, és a kazasi a legnagyobb ezután. A prichádzalo k nám asi viacero teda národností, asi 10, ale všetci boli európske. Körülbelül 10 nemzet jött hozzánk, és ezek majdnem mind európaiak voltak. Mali sme tam Rusov, Ukrajincov, Litovcov, Poliakov, nejakého Tatára a nejakých Korejcov. Voltak ott oroszok, ukránok, tatárok, Korejci. koreaiak, Ale Kazaši neprichádzali. de a kazaksztánok nem jöttek. Ja ako sestra Františkánka Én, mint ferences szerzetes nővér, som mala sen, takú túžbu. volt egy álmom, egy kívánságom. Už keď som tu, tak chcem evangelizovať príslušníkov islámu, Kazachov. Ha már egyszer itt vagyok, akkor szeretném evangelizálni az ittenieket, a kazaksztániakat, akik iszlámok. Možno, že viete, že svätý František sa dostal až k sultánovi pred 800 rokmi. Lehet, hogy tudjátok, hogy Szent Ferenc 800 évvel ezelőtt eljutott a szultán elé, Ale nikto neprichádzal de senki nem jött ezek közül a kazahok közül. a mimo kostola, mimo cirkevných budov nie je tam dovolené hovoriť o Bohu na ulici. És az utcán, a templomokon kívül nem engedélyezett Istenről beszélni. A tak som sa začala modliť És ekkor elkezdtem imádkozni slovami druhého žalmu. a második Zsoltár szavaival. Žiadaj si Kérd tőlem, a dám ti do vlastníctva národy, do dedictva celú zem. és örökségül adom neked a népeket, birtokul a föld határait. A stále nič. És még mindig semmi. Až 1. novembra, tretí rok, keď som už tam pôsobila, És a harmadik éve működtem már ott, november 1-én, ešte s jednou dobrovoľníčkou zo Slovenska, még egy önkéntessel Szlovákiából sme sa začali modliť elkezdtünk együtt imádkozni. za prebudenie v tejto oblasti. Ennek a térségnek az ébredéséért. A povedali sme si, že nebude to nič horibilné, És azt mondtuk, hogy nem lesz ez túl nagy dolog, ale každý deň večer, už po úplne skončení všetkého, hoci o 11. večer, de minden este, már mikor minden szolgálatunk véget ér, még ha este 11-kor is, 20 minút budeme chváliť Pána. 20 percet fogjuk dicsőíteni az Istent. Nebudeme diktovať Bohu, ako to má urobiť. Nem fogjuk meghatározni az Istennek, hogy ezt hogy tegye,
ale ho budeme chváliť piesňou a svojimi slovami spontánne oslavovať. De dicsőíteni fogjuk őt énekkel és spontán imával, saját szavainkkal. Po týždni sa vrátil náš kňaz, ktorý bol na dovolenke na Slovensku. Egy hét múlva visszatért a lelki atyánk, aki Szlovákián volt egy hétig szabadságon, A pýta sa, čo je nové? és megkérdeztem, mi újság? A hovoríme, modlíme sa za prebudenie každý večer. Hát minden este ébredésért imádkozunk. 20 minút, ak chceš, príď. 20 percet, ha gondolod, gyere és imádkozz A s velünk. radosťou sa pridal. És örömmel csatlakozott hozzánk. Po mesiaci už sme boli 7 každý večer, Egy hónap után már 7-en voltunk minden este, ale nič sa nedialo. és még mindig semmi nem történt. Prišiel január Már január volt, a v januári sme tam mali minus 46 stupňov teplotu. és januárban mínusz 46 fok volt ott. Tedy hovoria, nech z domu nevychádza nikto, kto nemusí. Azt mondták, hogy inkább ne menjen ki a házából senki, akinek nem szükséges. Ale čo sa stalo? V nedeľu na omšu o 11. De mi történt? Vasárnap a 11 órási Szent Mise alkalmával prišli dve sestry, eljött két nővér, kazašky a moslimky. kazahok és muzulmánok. Jedna mala 25, druhá 35 rokov. Egyik 25, másik 35 éves volt. Prišli s tým, že sa chcú dať pokrstiť. Azzal jöttek, hogy szeretnének megkeresztelkedni. Toto by nikto nenaplánoval. Ezt valószínű senki nem tervezte volna. Vonku je minus 46 Kint 46, mínusz 46 fok a van, Boh zbudí v srdciach ľudí és Isten felébreszti az emberek szívében túžbu ísť do katolického kostola, kde nikdy neboli. azt a vágyat, hogy egy katolikus templomba menjenek, ahol még soha nem voltak. Každú stredu som ich pripravovala na krst. Minden szerdán készítettem őket a kerességre. Neviete, akú radosť som mala z týchto stretnutí? Nem tudjátok elképzelni, milyen öröm volt a szívemben ezeknél a találkozásoknál. A to, keď som videla, ako im kňaz leje vodu na hlavu a krsti ich. És azt, amikor a pap öntötte a fejükre a keresztvizet, és megkeresztelte őket. A oni prijímajú Ježiša. És ők elfogadják A nový Jézus život. Krisztust és az új életet. S nimi potom prišli aj ďalší členovia ich rodín a detí. Velük aztán jöttek a családtagjaik, a gyermekeik is. Aleluja, chvála Pánovi. Máš aj ty nejaké sny a nič sa nedeje? Neked is vannak álmaid, és nem történik semmi. Chcem ti povedať, maj odvahu snívať. Azt szeretném mondani, hogy legyen bátorságod álmodni. Lebo Boh neprestal snívať o tebe. Mert Isten nem hagyta abba az álmodást rólad. Keď som tohto roku bola na duchovných cvičeniach Amikor idén lelki gyakorlaton voltam, a máme jubilejný rok nádeje, és ugye a jubileumi évünk van, a reménységről vett jubileumi év, kňaz nám dal otázku. a pap megkérdezte tőlünk, Čo je to nádej? mi a remény? Mi az a remény? Ja, ktorá mám skončenú teológiu, Én, aki teológiai végzettséggel rendelkezem, z tej chvíli som sa zmohla iba na jednu krátku vetu. abban a pillanatban csak ezt az egy mondatot tudtam elmondani. Nádej je božskačnosť, A remény az isteni erény, teologálnačnosť. teológiai erény. Ale keď som prišla domov, De amikor tak som si hazaértem, katechizme katolíckej cirkvi pozrela poriadne. akkor részletesebben is megnéztem a katolikus egyház katekizmusában. A tam čítame takú ťažkú formuláciu nádeje. Môžete si ju aj teraz prečítať. És a katolikus egyház katekizmusában egy elég nehéz megfogalmazást olvasunk a reményről. A remény az az isteni erény, amellyel bizalmunkat Krisztus ígéreteibe vetve, és nem a saját erőnkre, hanem a Szentlélek segítségére és kegyelmére támaszkodva, törekszünk a mennyek országára és az örök életre, mint boldogságra. Tartsunk kirendíthetetlenül reményünk megvallásában, mert hűséges az, aki az ígéretet tette. A Szentlélek bőségesen árat ránk üdvözítőnk Jézus Krisztus által, hogy az ő kegyelméből megigazolva
az örök élet reménybeli örököseivé váljunk. Ste múdrejší? Okosabbak lettetek? Potom, asi veľmi nie. Talán annyira nem is. Ale ten kňaz, ktorý nám dal tú otázku, nám na konci povedal. De ez a pap, aki a kérdést feltette azon a lelki gyakorlaton, végül hozzátette, Nádej je vtedy, a remény akkor van, ak sa ti chce žiť. ha élni akarsz, ha van vágyad élni. Môžeš prechádzať neviem akými skúškami, Különféle élethelyzeteken mehetsz át, cítiť sa beznádejne, reménytelenül érezheted magad, ale Ježiš ťa prevedie cez tento ťažký čas, de Jézus átvezet ezen a Dá nehéz ti silu. időszakon, erőt ad neked, a ty môžeš mať chuť žiť. és neked benned feléledhet az élni akarás. Teraz sa vás chcem spýtať, čo je to nádej? Všetci môžete odpovedať. Most szeretnélek benneteket megkérdezni, hogy mi az a remény, és mindnyájan válaszolhattok. Povedzte susedovi v dvojiciach. Nádej je chuť žiť. Mondjátok el egymásnak, akik egymás mellett ültök, hogy a remény az élni akarás. Čo je to nádej? Mi az a remény? Všetci odpovieme. Nádej je chuť žiť. A remény élni akarás, hangosabban. Amen. Amen. Köszönöm szépen. Naši moderátori ďalej nás povedú, čo s tým môžeme urobiť, keď prídeme k Ježišovi a ako. Ale chcem vám odporučiť, každú ťažobu prinieste k Ježišovi, keď tu bude vyložená sviatosť oltárna. On si s tým poradí. A moderátorok most elmondják, hogy mi fog következni, valószínű szentségimádás, de arra szeretnélek kérni benneteket, hogy ebben az időben valóban tegyétek le Jézus elé mindazt, amit most a szívetekben volt, ő már aztán a többit megoldja. Köszönöm szépen. Ďakujeme pekne. Köszönjük szépen Helena nővérnek, és köszönjük Jézusnak. Nagyon szívhez szóló volt, amit szóltál hozzánk, Helena nővér. Különösen megérintett engem, hogy legyünk bátrak, és merjünk álmodni, és hogy a remény élni akar. Köszönjük ezeket a mondatokat. Sokáig fogjuk még ismételgetni, azt hiszem, ďakujem pekne, és elnézést, ha rossz a kiejtésem. Ezen kívül egy mondatot tudok még szlovákul, a sítáborokban jött jól, sört tudok rendelni. Nem véletlen egyébként, hogy első előadónk szlovákul szólt hozzánk, és az sem véletlen, hogy ő honnan érkezett. Az egész napunk úgy telik el, hogy a környező nemzetekkel való kiengesztelődést szeretnénk elősegíteni. Elősegíteni a szívekben, elősegíteni a közösségek között, a nemzetek között. Gyakorlatilag erre épül majd a program, ezt látni fogjátok. Minden mai előadónk a szomszédos országokból érkezett hozzánk. Délután közösen is fogunk majd imádkozni ezért a nemes szándékért, a kiengesztelődésért, és azért, hogy Kelet-Közép-Európa együtt lélekben megújulhasson. Most tisztelettel és szeretettel köszöntjük azokat a vendégeinket, akik a környező országokból érkeztek hozzánk, hogy ebben a szolgálatban együtt vehessünk részt. Később sokukat is név szerint, személy szerint bemutatjuk majd. Most arra kérem tisztelettel vendégeinket, hogy álljanak fel, hogy így együtt láthassuk őket, és egy tapssal köszönthessük mindannyiukat. Please stand up. Stay calm.